A 30. alkalom is mutatja, hogy a regatta évtizedek óta szerves részét képezi mind a bajai, mind pedig az országos evezős versenynaptárnak. A jubileumhoz extra nehézségek is párosultak, az időjárás nem könnyítette meg a nevezők dolgát. Az idei évben egy fővárosi egység, a Ganz Műegyetem skillbotja szerezte meg az abszolút győzelmet. Egyikük, dr. Varga József, rutinos résztvevőnek számít, azonban az idei kihívások még őt is nagyon megviselték. Állítólag egy nagyon pici északi szél fújt, de ezen kívül csak nehézség volt, de mi ezt szoktuk. Alacsony víz, nagyon lassú víz, ilyenkor 2 kilométer és lassabban folyik a Duna, azt ha kiszámoljuk, az másfél óra körülbelül egy ilyen hosszú távon. Tovább olyan meleg volt, hogy az borzalmas. És a többi csak segített, mert a csapat egymás segítette. Voltak mélypontjaink, voltak nehézségeink, de nagyon szépen megoldottuk. A mezőnyben több bajai egység is ott volt, 4 egyéniben, míg a többiek nagyobb egységekben, vagy éppen sárkányhajóban teljesítették a távot. A legjobb eredményt Döbröntei Réka ért el, aki egyesben evezett a Sugovicáig. Hát az elején nagyon nehéz, megmondom őszintén, megfordult a fejemben, hogy én a kompon jövök haza, de aztán sikerült túllépni ezen a holdponton, és beveztem. A rajt előtt Bartos Nándor úgy nyilatkozott, hogy az extrém körülmények között a zárókomp ezúttal nem lesz elnéző, és mindenkit felvesz, akit utolér. Éppen ezért volt meglepetés, hogy végül valamennyi résztvevő teljesíteni tudta az embert próbáló távot. Olyan fantasztikus, hogy az utolsó pillanatban 9 órakor, amikor most a felhősödés miatt gyorsabban sötétedett, akkor még ide szóltak, hogy már itt vannak a Dunahíd előtt egy pár száz méterre, hogy hajlandó a komp bekísérni őket, hagyd nekem föladni. Hát mondom, nyilvánvalóan már megvárjuk, és akkor még egy 20 percet vártunk, és akkor az utolsó is beért, hogy ilyen borzalmas körülmények között senki nem adta föl, ez meg egy külön kuriózum a versenynek. A szombati sprint versenyt és a díjkiosztót követően pedig egy tányér bajai halászlé mellett és reggelig tartó bulizással ünnepelt a mezőny.